question. Okay, so what are the questions? Akkor lehet, hogy az első volt ez a vers, amit felírtak, és említette, hogy mindannyian többre vagyunk képesek, mint amit teljesítünk. So there was that verse in the morning on the table, on the board, and you mentioned that we are all capable to do more than we actually believe. Yeah. És ez felveti a visszaadásnak a lehetőséget, hogy még több könyvet ki tudunk osztani, vagy ebben segíteni, hogy mondjuk hogyan lehet ezt a képességet. Yeah, so it brings the possibility to sell or give more books as a Sankirtana devotee, and they would like to, know how to do it actually. So they would like to hear about how to distribute more books. How to distribute more books, yeah. So they're jumping to the Sunday lecture. They immediately wanted the best. So that's the nature of Sankirtan devotees. Because on Sankirtan there is the most nectar. Well, actually, there is one trick there. Azt mondja, hogy tulajdonképpen van egy trükk. You are not the one who will distribute books. Nem te vagy az, aki kiosztja a könyveket. But Krishna will distribute through you. Mert Krishna osztja ki őket rajtad keresztül. Now what you have to do, amit neked kell csinálnod, don't limit Krishna. Az, hogy ne szabj határokat Krishnának. Don't limit Krishna by your thinking. És ne szabd neki határokat a gondolataiddal, a gondolkodásoddal. And by your fears. És a félelmeiddel. So if you think Krishna can do anything through me if I surrender. Ha úgy gondolod, hogy Krishna bármit képes megtenni rajtad keresztül, ha meghódolsz. As an instrument. Mint egy eszköz. Then you are allowing Krishna to do amazing things through you. Az a felhatalmazott Krishnát, hogy csodálatos dolgokat műveljen rajtad keresztül. I remember in the 80s, my Guru Maharaj, he was teaching Swiss Sankirtan devotees how to distribute 1,000 books a day. Emlékszem, hogy a 80-as években a Guru Maharajom tanított svájci szankirtanos baktákat, hogy hogyan osszanak ki több ezer vagy ezer könyvet egy nap. So you heard about Harinamananda and Navina Nirada? So they were distributing sometimes 1,000 books a day. Tudni előfordult, hogy 1000 könyvet kiosztottak egy nap. And he said that every set has 30 books. Azt mondja, hogy minden setnek van 30 könyve. So this means you have to distribute 30 sets. Ez azt jelenti, hogy akkor 30 szettet kell kiosztanak. Actually 33 sets. 33-at. 34. 34-et. That's little over 1,000. És akkor ez egy picit több mint 1000. So he said you just need to meet 30 people who agree to buy a set. Csak annyit kell tenned, hogy találkozol 30 emberrel, aki beleegyezik, hogy vesz tőled egy szettet. So they started believing that it's possible. És ők elkezdték azt gondolni, hogy ez lehetséges. And they also understand that, if my guru says it's possible, then it's possible. És akkor úgy voltak vele, hogyha a gurum azt mondja, hogy ez lehetséges, akkor ez lehetséges. And they've done it, I think, many times. Sorry? They've done it many times. És akkor ezt többször is sikerült nekik végezni. Sometimes they don't even distribute 1,000, but they distribute 500. Volt, hogy nem tudtak 1000, de aztán ugye sikerült 500. Which is not bad. Ami nem olyan. So you have to surrender to the idea that anything is possible. Meg kell hódolnod a gondolatnak, hogy bármi lehetséges. I have about 30 quotes by Prabhupada. He says everything is possible. Van neki legalább 30 idézete Prabhupádtól arra, hogy bármi lehetséges. He says everything is possible if you surrender. És
És minden lehetséges, hogyha meghódolsz. Everything is possible if you do it with love. Minden lehetséges, hogyha szeretettel csinálod. Everything is possible if you have blessings of Vaishnavas. Bármi megtörténhet, hogyha Vaishnavák áldásait megkapod. Everything is possible if you have yagya, if you do yagya. Minden lehetséges, hogyha jagját csinálsz, hogyha áldozatot vállalsz. And there is more. És van még. More of Prabhupada's statements about everything is possible. És akkor van még Prabhupádnak a kijelentéseiből, hogy minden lehetséges. So if you learn all these quotes, És ha megtanul ezeket az idézeteket, I have them in one place, neki megvan ez mindegy helyen. in one file in English. Egy fájlban angolul. So you can have somebody to translate them for you, És akkor megkérdez valakit, hogy fordítsa le neked. or you can use the Google translator. No, that's the worst thing. Well, sometimes it's only like 80%. Well, yeah, but you know, when you try to translate something from English to Hungarian with Google Translator, funny things have to Happen. come out, yeah. Okay. Tehát, hogy yes. mondja, hogy ott van Google Translator, de hát az egy vicc. Yeah, actually, you have to see how it works. Tehát igazából látnod kell, hogy ez hogy működik. So, if you train your mind to think about possibilities, Hogyha képzeld az elméd arra, hogy a lehetőségeken gondolkodj, about unlimited possibilities, határtalan lehetőségeken, then you will become a better instrument in Krishna's hands. akkor egy jobb eszközzé válhatsz Krishnának a kezében. So if you think that you will distribute books, then you think that you are a doer. Amikor azt gondolod, hogy te osztod ki a könyveket, akkor azt hiszem, hogy te vagy a cselekvő. But if you think Krishna can distribute thousands of books through me, De hogyha úgy gondolod, hogy Krishna képes több ezer könyvet kiosztani rajtam keresztül, and never forget that, sosem felejted ezt el, always tell yourself, Krishna can distribute thousands of books through me. mindig mondd ezt el magadnak, hogy Krishna képes több ezer könyvet kiosztani rajtam keresztül. I surrender myself as an instrument in Krishna's hands. Meghódolok Krishnának, mint egy eszköz az ő kezeiben. Then miracles will happen. Akkor csodák fognak történni. Okay? Enjoy. Any other? Akkor több kérdés? Elrólhatok gyorsan beszélni. Excuse me, Prabhu, may I use your toilet? Yes. Okay, I'll be back. So you speak a little English, huh? Yeah, we speak something, but Okay. not so. So when you do books, what do you do? Which, you do street or offices? Or? We do everything. Okay. Everybody having their own style. Uh-huh. He's better like in going to house to house. Uh-huh. I'm also like house to house and also like going in the street. Mm-hmm. And Father Kamal also, he's like everything. But we were like going to shops, Uh-huh. in the city center, around in the shops, Different shops. different shops. But we distribute different places and Right. we distribute outside in Hungary also, in Sweden, Norway, Okay. Denmark, Romania, Slovakia. In Romania? Oh, Yeah. that's fantastic. Do you have a van? Yeah, we have that. Good. So in order to distribute, do you have sets? We have some, but hogy most segíts, hogy Magyarországon nincs túl sok szett már alapjául. There aren't too many sets in Hungary at all, you know. If you have sets, then you can distribute sets. Or small sets. Like 5-6 books. Sets is the best way to distribute a lot. Tehát igazából a szettek a legjobb módja annak, hogy sokat előttek, akár még kisebb szettek is, 5-6 könyv, már ez meg nem egy rossz szett. És azt hogyan? Én azt szeretném megkérdezni tőlem, hogy ő ott volt ebben a hőskorban, a könyvosztó hőskorban. Alright, so you were there in the, heroic
stage or age of this Sankirtan movement. És nekem, egy személyesen nekem ez volt mikor én beköltöztem a templomba, akkor nekem ez volt az egyik legnagyobb inspiráció, hogy Sankirtan szerint, mikor elolvastam ezt a könyvet, a minden dicsőséget a Sankirtan baktáknak. Nem tudom. All glories to the Sankirtan devotees. Alright, so that was the greatest personal inspiration for him when he moved into the temple. This book, All Glories to the Sankirtan Devotees. So he was very inspired by that. És akkor úgy akkoriban legalább úgy mindenki a templomban, a Sankirtanosok, akkor ugye nekünk ők voltak a hősök, a Navinadira Prabhu, a Navinanda Prabhu. Yeah, so in that time they were the heroes in the temple. Who? Navinadira Prabhu, vagy Harinanda. Right. És akkor az a kérdésem, hogy mikor így hallottuk ezeket, hogy ennyi könyvet osztanak. So the question is, when we heard that they distribute so many books, szóval akkor én bennem legalábbis így technikailag is felmerültek, hogy ezt technikailag is hogy lehet ezt kivitelezni. so the question arises that how is it possible technically? How can it be carried out? I just explained it. Yeah, he just és hogy They éppen kifejtette az They did előtt. sets. De én úgy értem technikailag, hogy annyi könyvet mozgatni és hasonlók, szóval nem is egy. Tehát nem magát, hogy úgy kiosztani, hanem hogy nekünk például olyan elképzelhetetlen, hogy van egy kis húzókocsink, és abban most még maximum egy szert belefér. So he means technically that even carrying that much books, like 1000 they have these, little carts they pull in after themselves. So it's kind of difficult to solve that problem, how to move the books actually. But Well, if you have a van nearby, hogyha van a közelben vagy egy teherautó, vagyis egy kis busz, then you can actually get the sets easily. tehát akkor így a szetteket ugye könnyedén hozzáférhetőek. There's a saying, when there is a will, there is a way. Tehát van egy ilyen mondás, hogy ahol van akarat, ott van mód. Van rá mód. So if you really decide, I will distribute sets, És hogyha valóban elhatározod, akkor te most szetteket fogsz kiosztani, you will find different ways. több módot fogsz rá találni. Maybe get a bigger cart, Mondjuk szerzel egy nagyobb húzókocsit, or a table, vagy kirakod asztalon. or have some like big devotee carrying. Vagy viszel egy nagy darab baktát, aki majd cipeli neked. Itt van Pada Bruce Lee. You will find a way. Szóval meg fogod találni a módját. When you are determined to do something, then Krishna gives you intelligence how to do it. Tehát, hogyha elhatározod, hogy valamit meg fogsz csinálni, akkor Krishna meg fogja neked adni az intelligenciát, hogy hogyan. And you always pray like anything. Pray intensely. Tehát, hogy nagyon intenzíven imádkozz, azért, hogy ez megvalósulhasson. Because if you want to do big things, you need Krishna. Mert, hogyha nagy dolgokat szeretnél véghez vinni, akkor szükséged lesz Krishnára. If you want small things, you can do something. Hogy kis dolgokat akarsz, akkor azt még megoldhatod te is. But if you want to do big, you really need to connect with Him strongly. És hogyha tényleg nagy dolgokat szeretnél véghez vinni, akkor erőteljesen kell hozzá kapcsolódnod. And with your Guru Maharaj also. És Guru Maharajot is. So Krishna and Guru empower you to do big things. Krishna és a Guru az, aki erőt ad neked ahhoz, hogy te nagy dolgokat véghez vihess. Kérdésem? And one thing I want to recommend, Egy dolog, amit szeretnék ajánlani. you distribute books. Tehát, hogy ti ugye most osztatok könyveket, But think about how to get more devotees to distribute. és gondolkodjunk azon, hogy tudnátok még több baktát rávenni arra, hogy osszanak könyvet. This is how you can expand book distribution. És akkor így is tudod ugye növelni a könyvosztást. Think how to inspire grihastas to distribute. Gondolkodjatok el azon, hogyan tudnátok inspirálni grihasztákat, hogy osszanak könyvet. Congregational members. Kongregációs. Alright, I understood. I don't. Congregational members. You know what is congregation? It's a community around the temple. The devotees, friends of Krishna. Alright,
Alright, so This that's a congregation. We say congregational chanting. Okay, Sankirtana. alright. The congregation is a bunch of people Okay, who are okay. into the same thing. That's good. So, and some devotees you can encourage to distribute through the internet. És akkor tudnátok bátorítani baktákat az interneten keresztül? Do you have Shastradana? Vannak egy ilyen sásztradanatok? Shastradana is sponsoring books. People sponsor books, and then some other people they distribute them for free to libraries or to poor people or to orphanages or to hospitals for the hospital libraries. So in this way, some people pay for the books, and you or somebody else delivers, and in this way, more people get books. Oké, tehát van ez a sásztradana, és akkor ezen keresztül emberek, módosabbak támogatják a könyvosztást, és akkor lehet egy olyan akciót is végezvinni, hogy akkor szegény emberekhez, árvaházakhoz, könyvtárakhoz, könyvesboltokba, mindenhová lehetne akkor könyveket eljuttatni. Ez egy jó ötlet, ez felélott oda. Nem ezt tudom, ezt nem ismerem. So I have seen in the corridor here, I have seen in the corridor a book table. És hogy akkor jött erre felé, akkor itt látott egy ilyen könyves asztal. For the guests and tourists. A vendégeknek, a turistáknak. So you can also make. I haven't looked very much at the temple, but probably they are prominent. But the books can be more prominent in the temple. Tehát azt mondja, hogy nem nézett annyira föl a templomba, de hát igen, tehát látható helyen vannak, de hogy ez még jobban lehetne előtérbe helyezni. And what you can do is when you read. És amit még tudtok csinálni, hogy amikor olvastok. You also read books, isn't it? Tehát akkor olvastok is könyveket. You not only distribute them. Nem csak hozzátok őket. So when you read, look for the lines and the stories that you can tell to people on Sankirtan to inspire them. Akkor keressétek azokat a megmozzanásokat, sorokat, amiket el tudtok mondani embereknek, hogy inspiráljátok őket. Read with a specific focus on getting powerful messages for Sankirtan. És akkor kifejezetten kutassátok azokat a részeket, ahol erőteljes üzeneteket tudtok közvetíteni a Sankirtanban. When I read Prabhupada's books, amikor én Prabhupada könyveit olvasom, I look for the ideas and tools that will help me in coaching devotees. Akkor mindig keresem az ötleteket és az eszközöket, amik segítenek nekem, hogy bátorítsak baktákat. I look for the success principles. És kifejezetten a sikernek a szabályait kutatom, tehát a sikerre hívő alapelveket. And what I'm planning to do És amit tervezek, hogy csinálok, is to take one issue hogy megfogok egy példányt, vagyis hát egy one thing igen, egy akármit, and have the references like verses and purports where you can read about it. És akkor fogom a referenciákat, ahol ugye lehet olvasni előre dolgokat. Like from the Gita, for example, you take anger. És akkor ott van a Gita, és akkor ott tudsz belőle olvasni a dühről. So you can take all the statements about anger from the verses and the purports. És akkor fogod az összes állítást, ami a dühvel kapcsolatos, abban a versben. And you become so knowledgeable about anger. És akkor már sok mindent fogsz tudni a dühről. And you can tell people this book can help you with anger management. És akkor el tudod mondani az embereknek, hogy akkor ez a könyv meg tudja oldani a dühvel kapcsolatos problémáidat. Sankirtan leader in Ljubljana, Slovenia, Lomanchita Prabhu. Tehát akkor Slovenia. Tehát Szlovéniában egy Sankirtanos bakta. Lomanchita. Lomanchita Prabhu. Lomanchita Prabhu, tehát ő Sankirtanos vezető. He said, he told me how he distributes the Gita. És akkor elmesélte, hogy hogyan osztja ki a Gitákat. Sometimes. Néha. He said, I tell people this is the best motivational book. Azt mondom az embereknek, hogy ez a legjobb motivációs könyv. Because once you get motivated with these books, your motivation never comes down. Mert hogyha egyszer ez a könyv motivált téged, akkor ez a motiváció sosem fog visszazolni.
So it's a motivational book. It's a success book. Tehát akkor ez egy sikerkönyv. Ez a motivációról szól. Nowadays people go to bookshops and buy books about happiness, about success. És akkor emberek elmennek könyvesboltokba, és akkor vesznek könyveket boldogságról, sikerről. So you can promote the Gita as the ultimate success book, or as the best success book. Aha, tehát és ilyen formán lehet reklámozni a Gitát, mint a legjobb sikerkönyv. Or as the powerful success book. Vagy az erőteljes sikerkönyv, tehát amik a legnagyobb. And it's also holistic. És ez holisztikus is, tehát összem. It means it covers all the areas of life. Tehát ez azt jelenti, hogy minden területét az életnek lefedi. Body, Test, mind, elme, heart, szív, and spirit. szellem, vagy lélek. And when you tell people, you know, that this book can help them in these 4 areas, I think they will be interested. És amikor elmesél embereknek, hogy ezen a 4 területen tud nekik ez a könyv segíteni, nagy valószínűséggel érzetni fogja őket. And for them, in order to understand the Bhagavad Gita, És nekik, ahhoz, hogy megértsék a Bhagavad Gitát, they should take also introductory books. ezért kell vásárolniuk bemutató könyveket is. So you tell them, you take this book. This is like a treasure house. És akkor elmondom nekik, hogy akkor fogd ezt a könyvet, ez olyan, mint egy kincses ház. But these books will help you understand the Gita. De ezek a könyvek meg segítenek, hogy megértsd ezt a kis kincses házikot. So in this way, you sell the Gita and accessories. És akkor ilyen módon kiosztod a Gitát, és akkor még ilyen kis tartozékokat is hozzá. Then sometimes you can take their address És akkor néha még kapcsolatkártyát is akkor lehet velük írni, és akkor megvan a cím. and give it to preachers, És akkor prédikátoroknak oda. so they can contact them and cultivate them, És akkor ők tudnak vele kapcsolatot felvenni, kommunikálni vele, inspire them to read the books. inspirálni, hogy olvassák is a könyvet. We want people not only to buy the books, but also to read the books. Igen, mert mi nem csak azt akarjuk, hogy megvegyék a könyveket az emberek, hanem hogy olvassák is. And we want them to apply the books. És azt akarjuk, hogy használják a könyvet. So you should work closely with preachers. És akkor kell, hogy tehát közeli viszonyban dolgozzatok prédikátorokkal. In this way, your Sankirtan becomes really powerful. És ilyen módon a Sankirtatot nagyon erőteljessé változhat. It's not only sell and run Nem csak arról szól, hogy kiosztad és elszaladsz, and get jai és azt mondod, hogy ne józsálj, as the first on the list, mint az első listán, and the Maha plate, és aki először jut a mahatálcához, and the tears of your Guru Maharaj. és akkor könyvekkel fakasztják a Guru Maharajot, But you get more impact. de sokkal nagyobb ilyen benyomást keltetek, You transform people's lives. mert meg átalakítjátok az emberek életét. You can tell people these books are meant to transform your life. Elmondjátok az embereknek, hogy ezeket a könyveket arra szántuk, hogy átformálja az életeteket. And you can tell them, I am the living example. És akkor elmondhatjátok, hogy én vagyok az élő példa. See how I'm happy? Látjátok, micsoda boldog vagyok? You can say I'm vegetarian, but still, you know, Elmondhatja neki, hogy nyugodtra vagyok, akkor én vega vagyok, de azért húsi is, szóval. I'm chubby. Csabi, húsi, ja. And they're also not so bad. Kis javatott rossz formában. And I'm happy. És ő boldog, I'm peaceful. békés. I work. I love what I do. Szeretem, amit csinálok. And they will be interested. És akkor őket ez érdekelni fogja. So these are some of the ways you can use to increase book distribution. És akkor ezek ilyen különböző módok, amivel tudjátok segíteni a könyvosztásokat. Tehát ez nagyon jó. People buy you. Tehát igazából az emberek titeket vesznek meg. Tehát magatokat adjátok el. So even if people don't buy the books for some reason, you try to make nice impression. Ha még csak nem is veszik meg a könyvet, akkor fontos az, hogy legalább egy jó benyomást keltsetek. If you are kind to them, Hogy kedves vagy hozzájuk, next time they see the book distributor, they will buy. és akkor legközelebb, amikor látnak egy szankirtanos baktát, akkor látnak újra venni. So you also prepare the ground for other book distributors. Tehát igazából előteremtitek a terepet más baktáknak. So you think long term. De hosszú távon kell gondolkodni. You don't think sell and run. Ne csak abban, hogy akkor most kiosztam és elszaladok. You think that
I want these people to have the long-term benefit. Mert azt akkor úgy kell gondolni, hogy én azt akarom, hogy ezeknek az embereknek hosszú távú haszna származzon ebből. Then when Krishna sees this intelligent vision, És amikor Krishna látja ezt az intelligens látásmódot, he will be inspired inspirálva lesz, to give you more enthusiasm and determination, hogy adjon nektek még több a lelkesedést és eltökéltséget, and to give you intelligence, és hogy adjon intelligenciát, how to expand your service, hogy hogyan tudjátok kiterjeszteni a szolgálatokat, and how to engage many more people, és hogy hogyan közelítsetek meg még több. the whole army, Egy egész hadsereget. and you can have a revival of Sankirtan. És igazából fel is lehet üdíteni ezt az egész Sankirtant. Actually, 3 of you should think like this. 3 of you should think like this. Tehát, hogy nektek hármatoknak mindig kéne gondolkodni. We want to make a new revolution in Sankirtan. Hogy mi most akkor itt egy forradalmat akarunk megindítani a Sankirtan. We want to engage everybody in distributing books. És akkor mindenkit el akarunk érni. When I was in Zagreb in 92, Amikor 92-ben Zágrában voltam, I became fired up about book distribution. akkor kapott el a ég a könyvosztással kapcsolatban. My main service was translation. A fő szolgálatom az tolmácsolás volt. I translated many books into Serbo-Croat. És akkor rengeteg könyvet fordítottam le szerb nyelvre. Serbo-Croat, translation and editing. És akkor, hogy fordítottam és szerkesztettem. And I was never very successful in book distribution. És sosem voltam igazán sikeres a könyvosztásban. I would distribute very few books. Nagyon kevés könyvet osztottam ki. But I had tried to produce the books. Viszont megpróbáltam akkor gyártani a könyveket. And I tried to find other ways of distributing. És akkor megpróbáltam más módját megtalálni annak, hogy kiosztam. So what we did, we had a big Sunday feast, like 200 people every week. És akkor mi történt, hogy mindig volt ezek a nagy vasárnapi lakomák, és akkor volt egy 200 ember minden héten. In a public place. Egy ilyen nyilvános helyen. In the center of Zagreb. Zágráb központjában. And we had a book table in the back of the audience. És akkor volt egy ilyen könyves asztal a közönség hátam mögött. So we asked the speaker to inspire people to come to the book table. És akkor megkértük a bemondót, hogy akkor inspirálja az embereket arra, hogy jöjjenek oda a könyves asztalhoz. I was also at the book table. És akkor ő is ott volt így az asztalnál. And sometimes we would distribute more books in these few hours than our Sankirtan devotees the whole week. És sokszor előfordult, hogy ez a pár óra alatt több könyvet osztottunk ki, mint a teljes Sankirtanos bakták egész héten. We made advertisements on the table for the packages of books. Csináltunk akkor ilyen reklámokat ott az asztalnál, a teljes könyves Small sets. Voltak kis szettek. We would have very enthusiastic devotees at the table. És akkor ott voltak nagyon lelkes bakták az asztalnál. We had answer to any excuses. És akkor volt válaszunk mindenféle kifogásra. So for example, if people come and say, I already have these books. És akkor az ember mondjuk odajött és azt mondta, hogy nekem már megvan ez a könyv. We say, that's wonderful. Azt mondtuk, hogy ez csodás. Now we can take for our friends, És akkor most a barátunk áll. for your neighbors, Meg hogy vihetsz egyet a barátaidnak, a szomszédaidnak, for your family. családodnak. So you have the mercy at home, És akkor már megkapod a kegyedet otthon. but you should also benefit others with this mercy. És akkor másokat is részesíthetsz ebben a kegyben. And if you buy 3 or 5 books, we give you a discount. És ha veszel 3-4 könyvet, akkor még kapsz engedményt is. And they would buy it. És akkor meg is vették. And we would distribute more